Sziasztok! Ebben a videóban Word Edit-tel egy kis ilyen tutoriál lesz, és abban azt fogom megmutatni, hogy hogy kell ilyen szép helyeket csinálni, mint akár ez. Az ott nem tudom mi. Na mindegy. Szóval, azt csak azért raktam ide, hogy lássam, onnan lehet jól megnézni. Na, szóval amúgy shaders-zel csináltam volna, csak az a helyzet, hogy Forge-ral vagyok fönn, ami azt jelenti, hogy nem tudok shaders berakni, csak modokat, és nekem shaders packbe van meg, szóval hát amúgy ha szeretnétek, csinálok egy olyat, hogy egy olyan videót, ahol shaders-t lehet majd letölteni, szóval megmutatom, hogy kell letölteni a shaders-t. Na de kezdjünk is bele a videóba, ha már így itt vagyok, és csináljuk meg azt a tutoriált. Szerintem ez a három eszköz igazából jó is lesz. És akkor beírok egy olyan parancsot, ugye Word Edit-ben van, modokként F3-at nyomok, akkor talán látszódik, nem tudom igazából, nem szoktam nézni, mik vannak F3-ban. Igen, itt van, hogy Forge-on benn van, meg hogy 4 mód, van 3 mód, amit a Forge alapból betesz, illetve a negyedik az a Word Edit, de azt itt nem írja, hogy benn van. Na mindegy, de írja, hogy 4 mód van benn. Szóval, beírok egy olyan parancsot, hogy BR, a BR az a brush, ennek a rövidítése brushnak, de én most rövidíteni szoktam, tehát BR spare, az ugye gömb, tehát hogy brush spare, a gömb az a spare, és akkor így brush spare. Utána megadom, hogy milyen anyagból legyen, én most követ adok meg neki, tehát stone, és hogy mekkora területe legyen. Na most így, tehát az nagyon fontos, hogy közben a kezetekbe fogjátok az itemet, és így per br spare, és utána, majd de kedves vagy esről, hogy dögölnél meg. Na mindegy. Tehát br spare, és akkor stone, és ugye 6-os a legnagyobb, szóval 6-os az, és akkor itt mondjuk csinálok ugye ezzel ha jogklikkeltek, nem kell, hogy kijelölje a blokkot, tehát nem kell semmilyen közelségbe legyetek, csak kattintsatok valami helyre, ami esetleg így fontos, mondjuk ilyeneket, meg ilyeneket például, hogy kicsit természetesebbnek tűnjön majd a végén. Most amúgy nem tűnik még természetesnek, de a végén majd meglátjátok, hogy mennyire jól fog kinézni. Olyan lesz, mint az ott. Körülbelül. Csak kisebb, hogy ne legyen túl hosszú a videó, meg hogy... Ja. Hát, hogyha legközelebb egyedül videózok, lehet Skype-ból kijelentkezek addig, hogy ne zavarjon senkit. Vagy csak lekapcsolom, hogy adja az üzeneteket, és akkor majd nem kell utána az jelszavamat megint kikeresnem, hogy hol van. Mert amúgy nem tudom megjegyezni valahol, dobozba beraktam azt a dobozot, meg ég se tudja, hol van. Na mindegy. Szóval, hát nagyjából ilyesmi. Ez amúgy ez a nagy domb, ez lesz a hegy. És akkor még itt egy ilyet mondjuk csináljunk, hogy így azért ne legyen túl pici, meg ide egy kisebb dombocskát így. Jó, most jön a második parancs, az, hogy per toggle Dawnfall, ez amúgy nem völdörítés, csak már idegesít ez a szaros eső. Kösz. Na, és akkor per br smooth. Ez azt csinálja, hogy így egyben mossa ezeket a dolgokat. Ja, mondjuk oda erre is lehet, 6-os egynél is a legnagyobb, hogy mekkora körzetben mossa össze őket, és akkor így egy kicsit élethőbbé lehet tenni. Ezzel egy probléma van, hogy a hegyeknél egy kicsit rak bele ilyen lyukakat, amik egy kicsit idegesítőek, ha nem éppen barlangos ilyesmit akarsz csinálni, de hát, ja, mindegy. Ez az egyetlen problémája, amúgy nagyon hasznos. És akkor hát itt látjátok, egy kicsit szépen megalakítgatom. Tehát így készült az is igazából, pont így. Úgyhogy
Jó, még egy kicsit fura még mondjuk. Szerintem még csinálok egy olyat, hogy megcsinálom ugyanazt a parancsot, amit kővel, csak ide most füvet, tehát grasszot rakok be, és mondjuk ide is 6-osat, hogy ne legyen túl pici, és oda berakom azokba a lyukakba a füvet, föltöltöm vele. Így. Inni. És amúgy nem kell félni, nem lesz ez az egész kőből. Majd azt is meg fogjuk oldani, hogy fű legyen rajta, meg ilyesmi. Na, majd meglátjátok, hogy néz ki. Nagyon menő lesz. Amúgy ugye ez lesz a harmadik videóm, amit csinálok. Viszont hát úgy vagyok vele, hogy szerintem eddig az első videóm lett a legjobb. Amúgy arra nagyon szépen köszönöm nektek, az első videómra írtatok többen is nagyon olyan kommenteket, amik nagyon tetszettek nekem, azt nagyon köszönöm. Illetve hát írjátok le kommentbe majd, hogy milyen videókat szeretnétek még például. Legyen-e Mester MC mi, legyen-e Legendary MC mi, ilyeneket. Illetve írhattok más játékokat is, megpróbálok velük videókat csinálni, hogyha megy és nem lagol és videóra kész, akkor csinálok. Van Battlefrontom, az az újfajta, van Need for Speed, ez a, nem a Rivals, de ez a sima Need for Speed, ez az új. Illetve van Plants vs Zombies 1 és 2. Plants vs Zombies-zal tervezek, de ez a Garden Warfare. Azzal tervezek majd videókat, mert az egy nagyon jó cucc. És szerintem nem is olyan nagyon magas a grafikája, hogy igazából lagoljak videó közben. Illetve az a nagyon jó, hogy 1080p-be tudok videózni. Szóval, ja. Ha nem lagolok túlságosan, szerintem marad is az 1080p. Mert az első videóm szerintem az volt, nem nagyon néztem meg az grafikáját, de szerintem az volt, ha jól emlékszem, majd utána nézek. Na, körülbelül így jó is lesz. Tehát most nem fogom teljesen gyönyörűleg kidolgozni, mert most igazából az a lényeg, hogy megmutassam nektek, hogy ez mi az Isten. Na mindegy. Tehát most igazából az a lényeg, hogy megmutassam nektek, hogy kell. Ti persze majd gondolom szebbre csináljátok, mint én, például olyanra, vagy még annál is szebbre. Na, akkor most ide lerakunk egy ilyet, beírjuk, hogy per rend, azzal lehívjuk ezt a izét, de amúgy, hogyha csak innen kiszeded, akkor is rendelkezik ezekkel a képességekkel. Bal klikkezünk rá egyet. Amúgy bal klik a pozíció 1, a jobb klik pedig a pozíció 2. De mivel ugye levegőben nem tudjunk, ezért fölrepülünk ide, és itt viszont kézileg rakjuk le a pozíciót, és most pedig beírunk egy olyat, hogy per overlay grass. Ez ugye azt csinálja, hogy az egészet füvel, egészre rárak füvet. Így, pont így. Ilyen gyönyörűen. Még azon egy kicsit ott simítgathatunk, hogy egy kicsit szebb legyen. És ja. És igazából hogyha valaki nagyobb projekten dolgozik ezzel kapcsolatban, akkor igazából például még lehet bele bányákat rakni, meg ilyeneket, és az már nagyon menő lesz. Például. Arra igazából nem tudok olyan parancsot, hogy érceket úgy belerakjon, hogy ne legyen túl sok, de ha valaki tudja, akkor igazából egy Survivor helyet is csinálhat ebből, körbekeríti barrierrel és kész. Csinál egy ilyet, bele érceket, és amúgy az nekem, amúgy az nagyon jó lehet szerintem. Na mindegy. Szóval, hát így kell az ilyeneket csinálni. Olyasmit. Amúgy szerintem amúgy ez egy ennyi is lenne ez a videó. Viszont még egy dolog. Írjátok le kommentbe, ha akartok még ilyen Word-edites tutoriált, tehát például szeretnétek lebegő szigetet csinálni, akkor abban tudok még lebegő szigetet tudok még csinálni, igen. Illetve, hát nem tudom, hát még ilyen hegyesebb, tehát nem ezek a dombos hegyek, hanem olyat, amit nem a Minecraft generál, hanem van néhány szerver, aminek a spawnja körül ilyen nagyon hegyes, nagyon magas hegyek vannak. Például olyat is
majd mutatok, hogyha szeretnétek. Szóval, ha szeretnétek még ilyen Word-es tutoriált, akkor azt írjátok le kommentben. Ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!